ugyanez ballal. Most pedig légstop. Most először Azért itt el kell mondani a szeretett szolgáltól, hogy nem véletlenül a labda a játékos mögé került. Nem akarta megalázni az ellenfelet azzal, hogy rögtön elveszíti a labdát. Most pedig ugyanez lőtt passz esetében. Jobb lábbal megfogjuk a labdát. Ugyanez ballal. Az ellenfél becsapása szempontjából Úgy látom, jobban indult, és ballal úgy látom, hogy itt már megjelent a bankett stílus is, ahol egyfajta tánckoreográfia. Magas labda, légstoppal lekezel. Igen, a légstopp esetleg, ha nem érthető, megmagyarázni? A légstopp jelenti stop, de lég. Szí, tessék. Jó? Most akkor De közben fújt. posztok először is kapussal kezdünk, ugye? Lesz vetődés, jó, balanszos sarok. Nem Csatárszki? De az is lesz. Minden posztot be kell mutatni. Először is kapuscsomag lerakása a kapu bal sarkába, utána a jobb sarkába. Ez nagyon fontos, hogy felkészülés a kapura rúgásra lelkileg. De a kapus. De most ő a kapus. Hát persze. Most minden posztot Ja, bemutatni. értem, most kapus másik ember volt. Én most érkeztem, bocsánat, én a második Behoztad, azt mondtad, értem. A kapus táska lerakása Igen? a kapu sarkába. Igen. Megérkezünk a pályára. Hogy rakunk be? Jó. Hát vannak pillanatok, amikor meleg a helyzet, vagy maga a táska meleg. Ez most ez fordult elő. Visszatesszük a ridikülnek a első részét úgy. Ezt megfogjuk. Így rakjuk le a jobb sarokba. Jó. Oké? Oké? Tehát a jobb sarokba így helyezzük el a hálóban. Most hogy azt a rakjuk? kis csomagot, ami a kapusnak a dolgai vannak benne. Engedjük a mestert. Bocsánat, most. Igen, tessék. Kapustáska lerakása bal sarokba. Én szerintem a biztos, a védőnek, mint biztos labdafogást kéne Igen. most bemutatni. Most pedig a védés következik. Védés. Kérek a induló poszt, Igen. Hova kapja? Hát azt, ha elmondanám, akkor nem lenne poén. Nem, hát Úgyhogy meg először... Igen, Fölé ez a szolgálta, lebújásos technika. Igen. Ez nagyon fontos. Nem. Most pedig lassítva a kezdők miatt egy jobb sarokba irányzó, laposan és vetődően lassan, és gurítva szinte. igen, és a kapus is lassan, hogy a mozdulatot ki tudja Nagyon lassan, elemezni. guruló technikával. És lassan megy rá. Azaz, magához ölel, így van, mint az izzó parazsat, nagyszerű. Most, Igen, kérem. jó, aztán kapus kezében a labda, igen, kidobás előtt integet a társaknak. Tehát Menjetek előre. Jelek következnek, menjetek előre, menjetek ki a jobb oldalra, mindenki jobb oldalra, igen, csatár, sasszéz előre. Ezt hogy mutatja a kapus? Menjetek előre fejelni. Aha, így, jó, most nagyon magasan ívett labdát rugok, ezt hogy mutatjuk? Kirúgás. Aha, értem. Jó. Aztán a kapusposztról, ugye? Ennyi. Nézzük a védelmi zónát, mert nagyon fontos eleme egy csapatnak. Közép, back. Előre? Más elnevezéssel a center half. Igen. Indul, viszi a játékos, ott a labda le. Hozzá a csatára le. Hozza. Szerelés. Tedd le. Úgy. Szerelés. Ez az, tehát magát, a labdát és a csapattársakat. a kapushoz. Igen. Akkor a következő. Bizonytalan a csatár, ezt a védő időben észreveszi, és már a bal oldalon vagyunk, igen, nagyszerű, időben észreveszi, és szóban megijeszti, tehát nem a labdára megy rá, hanem megpróbálja a csatárt megijeszteni, erőteljes hangok kiadásával. Tessék! És a csatár mellé lőtte. Nézzük a jobb oldali részleget, még mindig a védekezésnél tartunk, azaz, hogyan rántsuk ki az ellenfelet az oldalvonalon túlra. Jó? Tehát oldalvonal, és ki kell rántani az oldalvonalon túlra. Tessék! Megfogjuk. Így, nagyszerű, remek, igen. Megfújt a szerelés nagyon fontos. Igen. Most
egy picit talán akkor megszakítva a gyakorlatot az étkezésről, illetve A helyes táplálkozás. igen, a helyes táplálkozásról. Mit tegyen egy